magomra elképzelni. Nem az a fiam, hogy én hiszem rajta. Fájomat, futucsú. De múltkor meghoztál. Nem menjünk oda, már menjünk haza. Elfilm. Azt nem érkeztem lefilmezni, mikor rajta ültél. Cirkuszkodni, nem elaludni mellette. Hát nem, azt amikor nem vagyok. Hát azt én tudom. Na egyszer így aztán ott. Igen. Na jó, jössz le? Akkor reggel megcsináltam még a spekácskét, fegyvereg is hagytam. Nem. Sütöttem a spekácskét, Apa, na, nem akármilyen. nincs benne benzin. Na menjünk most már, menjél el.